Alkozó? Biztos ragaszkodsz ahhoz, hogy visszavard a karjaimat? Hogyne? Tehát most épp nem találnak ilyenet. De az ott patkányméreg? Nem, csak mikrovicceim. Oké, most léptem le! Így tegyed már össze magad, nem látod, hogy van rajtam végzésvéd? Az még mi rajtad? Ja, ezt még annak Kurt Russell-től kaptam autogram helyet. De hogy mire jó, arra még nem jöttem rá. Na, bevárjuk azt is. Bizonyos kacok! Épp készülök visszavenni Deidre a kacsóit. Neked ott honnan van a kacuki köpenyed, Tobi? Maradtam. Eredeti hiánytermék. De te nem is vagy akacuk is. Így szerintem nem igazán kéne a köpenymel lófrálnod. Mindjárt hogy útára lenne szüksége az akacuknak. Úgyhogy jobb lenne Deidre szempel. Én vagyok az új társad. Hé, nem túl gyors ez egy kicsit? Még csak most távozott el közünk Százari mester, és már is helyettesítenétek? Semmi baj, szempel. Százari még köztünkkel. Aj, ne kezdte is ezt a lelkünk tovább él a szeretteinkkel a halálunk után is dumát. Szempel, te de hülye vagy. Na látod, hogy még közöttünk él. Ez egy incuri-pincurit hullagyalázás, nem? Na, megtaláltam a tűmet. Hé emberek, ezt vizslassátok! Ho-ho-ho, és ho! De még mennyi hó? Ez valami kurva jól néz ki. És még az időzítése is tökéletes volt karácsonyra. Mindent imádok a karácsonyban, már csak azt a jellegzetes illatát is. Érzed ezt, Kiszame? Ízlém firomonyszág? Nem tudom, mit vagytok oda annyira karácsonyért. Mi a problémád, Itachi? Csak egyszerűen nem értem, mit kell transzba esni egy szimpla ünnep miatt. De szerintem egy Itachi kaliberű kockára nem igazán lehet hatni azzal, hogy kisütik a szemét. Kusol, szeszi! Csak annyit nyök ki, hogy mi a bajod a karácsonnyal. Sajnálom, Kiszeme. Majd legközelebb. Utálom, amikor ezt csinálja. Sasuke kisöcsém, hiányzol. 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 Sasuke! Sasuke hiányzol! Kisöcsém! Sasuke! Sasuke! Sasuke hiányzol! Sasuke kisöcsém! Sasuke! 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 Sasuke!
Na jó, őszintén leszek. Én teljesen beszártam. Ez így nem mehet tovább. Valamit ki kell találni, Tacsirka, amivel átsugározhatjuk belé a karácsonyi hangulatot. Ja, az Zacó hidán megint bokornak nézett? Nem, csak itt a tél. Én meg már megint kezdek elhervadni. Elnézést! Hogy kell irányítani ezt az izét? Nem tudom, még sohasem szánkoztam főszaknyával! Töké. Hey, Bane! Belassultál a cidriben, hidem fiam. Milyen szapos szájú az Ego szobron! Shibaku-sensei! Wow! Kicsi a rakás. Bane címbök a piercinget. Kicsi a rakás! Egész pofás lett. Jop. Kis karácsony, nagy karácsony, szarrá tört a tért kalácsom. Itt Tácsi, ne sugározz már itt az emo adást! Inkább nyög már ki, hogy mit fikázott itt össze-vissza a karácsonyt. És ha megint megmered pöckölni a homlok, én esküszöm kirágom a májad a helyéről. Csak annyi, hogy úgy tudtam, a karácsony a család, az együttlét, a szeretet ünnepe. Így amióta nincs családom, azóta nem tudok az azt megillető módon hozzáállni a karácsonyhoz. Aj, Tácsi, de kis suta vagy. Nem vagy egyedül ezzel a dologgal. Ne feledd, hogy te az Akatsuki tagja vagy. Mindegyünk kinyírta legalább egy családtagját. Bárkivel történhetnek balesetek. Például én is csak véletlenül robbantottam a kisugom fogjait az agyába. Valójában csak a karját akartam lerobbantani a kis csoki lopkodónak. Vagy ott van Kiszeme. Biztos hallottad már a felszeretelt édességboltos családapa történetét. Dióhéjban. Mi a gyepet műveltetek az ancógommal? Abban a pillanatban értettem meg. Addig a percig tévesen abban a hitben éltem, hogy karácsonykor a szeretetet ünnepeli mindenki. Pedig valójában az ünnep lényege az ajándékozás. Smoking tinfoil in the morning. It's gonna be a cold day when you're keeping everything inside you. Kicsi a rakás. Most megy?